Hát de mindig újra kell csinálni. Ez hogy benne a mindig. bóni. Beszélsz. Azért kell ültetni fát. Ültetem a fát. Nézd, itt egy csomó Ültetek ide minden is lehetett. fát. Ide is ültetek egy fát. Ide is ültetek egy fát. Ide is ültetek egy... Micsoda? Mit nézzek? Ah! Na meg nyomja. Haló? Haló? Téged amúgy nem szeret, tehát rá se kell ütnöd, csak oda megy és lefing. Haló? Ezt érdemled. Ez a testvéri szeretet, Volt. ki tudja miket csináltál vele szegények kiskorában. Most visszaadja. Kamatos túl. Nézem a hendet, a babám fingik. Ilyen ez a hagymás bab. Még jó, hogy felvettem, azt mutatom meg apának is. Csinálja vele. Nagyon jó volt. Hello? És megijedt. Azok a fránya bélgázok, ugye? Hogy megijedt, Keci?